Önök az M-Plain Televízió híradóját látják, jó estét kívánok, kedves nézőink! Legfontosabb híreink következnek. Tovább bővít a Preckaszt Öntödei Kft. 2 milliárdból gyártócsarnokot, majd dolgozói létszámot is bővítenek. Ledes izzók világítanak Sárospatakon, jobb látási viszonyokat és megtakarítást is eredményez a fejlesztés. Országos idegenforgalmi verseny első helyezettjei lettek a Kossuth Lajos Gimnázium idegenforgalmi szakirányos diákjai. Egy újabb munkahelyteremtő program kezdetét, a magyar autóipar kapacitásának bővítését és a magyar-német gazdasági együttműködés sikerét ünnepeljük Sátoraljaújhelyen, mondta Szijjártó Péter, a miniszterelnökség külügyi és külgazdasági államtitkára. A német tulajdonban lévő Preckaszt Öntödei Kft. Új mintegy 12 000 négyzetméteres gyártócsarnokának alapkőletételén. A 2 milliárd összértékű beruházás megkezdésének alkalmával együttműködési megállapodást kötött a Nemzeti Külgazdasági Hivatal és a Preckaszt, melynek értelmében a cég vállalja a magyarországi munkahelyek számának fenntartását és növelését, illetve a magyar beszállítók számának növelését is. 5 éven belül Európa legnagyobb alumínium öntödéje szeretne lenni a német tulajdonú Preckaszt Kft. A cég vezetése 1100 millió eurós beruházásról döntött. Decemberben adták át az új logisztikai központot, folyamatban van az új öntöde kialakítása, és letették az új gyártócsarnok alapkövét. Ez a fejlesztési sor, aminek hát gyakorlatilag még az elején járunk, mindenképpen azt a célt szolgálja, hogy sokkal nagyobb hozzáadott értékű termékeket tudjunk készíteni mind a belföldi, mind a külföldi felhasználók, vásárlók, vevők számára. Azt gondoljuk és abban hiszünk, hogy ezt megfelelő minőségben és megfelelő mennyiségben tudjuk és megfelelő időben szállítani a vevőinknek. A Nemzeti Külgazdasági Hivatal és a cég között létrejött megállapodás célja, hogy minél több kis- és középvállalkozás kapjon lehetőséget beszállítóként, illetve a Preckaszt is minél több Magyarországon termelő nagy nemzetközi vállalatnak lehessen a beszállítója. A Preckaszt ugye alumínium öntvényeket gyárt, illetőleg magas hozzáadott értékű termékeket szállít be az autóipar olyan vezető szereplőinek, mint a Volkswagen, vagy a Scania, vagy akár a Mercedes és a Bremze. Erről szólt át a megállapodásunk, hogy a magyar gazdaság zászlós hajójaként szereplő autóipar tovább tudjon fejlődni. Észak-Kelet Magyarországon a Preckaszt Kft. Az első, mely stratégiai megállapodást kötött a kormány. Ráadásul a 2 milliárd forint értékű beruházáshoz 1 milliárd forint támogatást biztosít uniós forrásból. A magyar kormány kiemelt jelentőséget tulajdonít a Preckasztnak és Zemplén térségének, hiszen egy partneri megállapodás együttműködési szerződést kötött elsőként Észak-Kelet-Magyarországon a Preckaszttal a magyar kormány, és ezzel azt jelenti, hogy a további fejlesztéseknek is lesz kormány, illetve Európai Uniós támogatása. Sátoraljaújhely polgármestere arra hívta fel a figyelmet, hogy a város és a térség gazdasági életére is jelentős hatással lesz a beruházás. 300 munkahely teremtődik a városban, a csarnok megépülése után, a városban és a térségben is ez 300 családnak megélhetést jelenthet. Ráadásul felhívja a figyelmet arra, hogy itt, Észak-Kelet-Magyarországon igenis mindenki megtalálja a számára kedvező gazdasági övezetet, nyugat-európai szemüvegen keresztül nézve is. Az új, mintegy 12 négyzetméteres gyártócsarnok 2015 közepére készülhet el, és a CNC megmunkálásnak és a kézi műveletek elvégzésének ad majd helyet. Már csak pár nap, és teljesen befejeződik Sárospatak közvilágításának megújítása. A város önkormányzata és a helyi áramszolgáltató közös együttműködésének köszönhetően mintegy 30 millió forint összértékben 600 lámpatestet újítanak fel a település utcáin. Ennek köszönhetően jelentős megtakarítást érhet el a város, ezzel együtt pedig a közvilágítás minősége is jelentősen javul, tette hozzá Aross János polgármester.
Még tavaly szeptemberben döntött Sárospatakváros önkormányzatának képviselő testülete arról, hogy a helyi áramszolgáltatóval, az Émász Enyertével közösen belekezdenek egy korszerűbb közvilágítás kiépítésébe. Ez azt jelenti, hogy a régi, hagyományos lámpatestek nagy részét új, úgynevezett ledes technológiára cserélik le. Ahol ez nem lehetséges technikai okok miatt, ott más, de már új technológiai eljárást alkalmaznak majd. Ez nem csak jelentősebb megtakarítást jelent, hanem hatékonyabbá teszi a közvilágítást is az esti időszakban. A konstrukció lényege pedig az, hogy a város területén található mintegy 600 lámpatestet, attól függően, hogy milyen volt a fogadóháza ezeknek a lámpatesteknek, vagy ledes világítással, ledes panelekkel látták el, vagy pedig mai technológiának megfelelő kompakt lámpatestekkel. A város önkormányzata azért is fogott bele ebbe az új fejlesztésbe, mert az áramszolgáltató kedvező feltételek mellett tette ezt lehetővé. Az Émász NRT megfinanszírozta ezt az összeget közel 30 millió forint értékben, nekünk Sárospatakváros önkormányzatának pedig a keletkezett megtakarításból 5 éve alatt kell visszafizetni ennek az összegnek a mintegy kétharmadát, tehát 30%-kal támogatta ezt a beruházást az Émász NRT. A megtakarítás tehát 5 év múlva már konkrétan az önkormányzatnál jelentkezik. A költséghatékonyság mellett fontos szempont volt az is, hogy a régi közvilágítás már kevésbé segítette a járdán és a közúton közlekedőket, főként a téli megváltozott időjárási viszonyok mellett. Az új rendszer azonban már hatékonyabbá teszi a láthatóságot mind a gyalogosoknak, mind az autósoknak. Amint a teljes rendszert kiépítik, az önkormányzat és az áramszolgáltató egy ünnepség keretében adja majd azt át a város lakosságának. Magyarország az Én Hazám országos idegenforgalmi verseny első helyezettjei lettek a Kossuth Lajos Gimnázium idegenforgalmi szakirányos diákjai. A kossuthos diákok nem először dobogósok ezen a vetélkedőn, évről évre saját kategóriájuk legjobbjai között szerepelnek. Az idén 14 csapat között lettek a legjobbak, Budapest és a Dunakanyar látnivalóiról tudtak ők a legtöbbet. Budapest és a Dunakanyar látnivalóiról beszélgettek még a felvétel idején is a Kossuth Lajos Gimnázium idegenforgalmi szakos diákjai. Élénken él bennük még az a sok információ, település, név, nevezetesség, amit a Magyarország az Én Hazám országismereti versenyre tanultak. Az iskola két csapatot küldött erre a versenyre. Az egyik első, a második hetedik helyezett lett. Az újhelyi idegenforgalmi szakközépiskolások nem először értek el dobogós helyezést ezen a versenyen. Mondhatom azt, hogy ez már egy úgynevezett sikersorozat, használhatom ezt a szót. Tavaly előtt sikerült az első és második helyezést is megszerezni az iskolánknak, ami úgy gondolom, hogy nagyon nagy dicsőség az itt tanuló diákokra, meg az egész iskolára nézve, mert azért, ahogy mondtam már az elején is, ez egy országos verseny, és itt nagyon sok iskola tanulói mérik össze a tudásukat, és azért ebben egy ilyen eredményt elérni, azt gondolom, hogy egy elég szép eredmény. A vetélkedő minden éven kétfordulós. Az első fordulóban interneten keresztül kell feladatokat megoldani a diákoknak, így juthatnak be az országos döntőbe, ahol idegenvezetés, írásbeli tesztek kitöltése, szituációs feladatok várnak rájuk. Az idei téma sok információt takart, így a tudnivalókat felosztották maguk között a diákok. Kellett egy ilyen élő prezentációt csinálni, hogy a csapat tagjainak elő kellett adni, meg voltak adva különféle témakörök, és akkor arról kellett egy 2 perces ilyen kis, hát mókás előadás, olyat, hogy benne legyenek még sok információ. Aztán mindenkinek fel volt osztva a pesti rész, Buda rész és a Dunakanyari rész, és ki kellett húzni egy témakört, hát a Budapest északi részét húztuk, és nekem kellett 2 percbe elmondani, amit tudok róla, hogy most mit található ott, meg milyen a történelme, meg ilyenek. A tanulók szerint a szép eredmény mellett a versenyre való felkészülés során olyan sokat tanultak Budapestről és a Dunakanyarról, hogy bátran vállalnának idegenvezetést a fővárosban és környékén. Nagyon jó volt a verseny, tényleg átélhettük egy idegenvezetőnek a helyzetét, élveztük, és a feladatok is nagyon jók voltak. A győztes csapat a másik két kategória dobogósaival együtt júliusban Sárospatakon nyaralhat. Vé
Bécsi István országgyűlési képviselőjelölt és az MSZP országos alelnöke mondott beszédet a Kormányváltók Sátoraljaújhelyi kampányrendezvényén. Gurnándor bűnöknek titulálta a kormány elmúlt 4 évben hozott intézkedéseit, és hangsúlyozta, amennyiben kormányra jutnak, felszámolják a gyermekéhezést, megemelik a minimálbér összegét, eltörlik az egykulcsos adórendszert, a közmunka helyett valós munkahelyeket teremtenek, és a nyugdíjasok megélhetését többek között gyógyszertámogatással segítik majd. A kormánynak belehazudik a szemünkbe, s hülyének néz minket. Körülbelül ez zajlott az elmúlt 4 esztendőben. A kormány belehazudott az emberek szemébe a rezsicsökkentéssel, a közmunkaprogrammal, a minimálbérekkel, az egykulcsos adórendszerrel, az új adók bevezetésével, mondta Gór Nándor a Kormányváltó Szövetség Sátoraljaújhelyi kampányrendezvényén. Az MSZP országos alelnöke hozzátette, az elmúlt 4 év alatt nyomorba döntötték és megfélemlítették az embereket. Kevesebben dolgoznak, kevesebbet érő pénzért, éheznek az emberek, nyomorba tengődik nagyon sok ember, 4,5 millióan a létminimum alatt élnek, demokráciát zúzzák darabjaira, az emberek nem csak hogy szegénységben, hanem félelemben is élnek. Nem mernek megszólalni, nem merik elmondani azt, amit gondolnak a világról, mert attól félnek, hogy elmondják, annak következménye van. A gondolkodás szabadságát akarják elvenni tőlünk. A kampányrendezvényen elhangzott, a kormányváltók vállalják az egykulcsos adórendszer eltörlését, a minimálbérek nettó 100 000 forintra való megemelését, a valós és fenntartható rezsicsökkentést, ennek keretében évente 100 000 családi ház fűtés és szigetelés korszerűsítésének támogatását, illetve vállalkozások keretében 40-60 000 új munkahely létrehozását. Nem azt akarja a magyar nép, hogy Felcsút fejlődjön, hogy ott kisvasút legyen, meg stadion legyen, meg oda vigyék az adófizetőknek a pénzét. Nem úgy gondolja a magyar nép, hogy egy szűk üzleti kör az hatalmas vagyonra tegyen szert, a többség pedig, vagy 4 millió ember pedig, ami szegénységbe éljen. Én azt gondolom, hogy ezért kell elmenni, hogy ezen tudjunk változtatni, hogy ne csak cirkusz legyen ebben az országban, hanem legyen kenyér. Legyenek olyan munkahelyek, amelyek tényleg az elsődleges munkaerőpiacon vannak, és legyen egy olyan ország, ahol a jogok és a kötelezettségek harmóniában vannak. Milyen Magyarországot akarunk? Én egy ilyen magyar kormányt szeretnék látni az ország élén. A kormányváltók a jogokat betartani, a kötelezettségeknek megfelelni akarnak. Megvan hozzá, nem a szándékunk, a képességünk, megvan hozzá a programunk, megvan a miniszterelnök jelöltünk, megvan hozzá minden választókörzetben az a képviselő, aki ezt nem csak mondja, hanem tudja is, hogy hogyan és miképpen kell megcsinálni. Sátoraljaújhelyen a munkanélküliség jelentős csökkentését, új turisztikai beruházásokat köszönhet a Fidesz kormánynak ez a vidék. Emelte ki Szamosvölgyi Péter mai sajtótájékoztatóján, amelyen az itt élő szavazókat buzdítja arra, hogy a kormánypárt képviselőire szavazzanak, a Fidesz-KDNP szövetségesét támogassák. A város vezetői és a helyi Fidesz szervezet elnöke szerint is Zemplén fővárosának fejlődését a kormánypárt biztosíthatja. Az elmúlt néhány hónapban számos munkahelyteremtő beruházáson volt jelen Szamosvölgyi Péter polgármester. Szerinte a munkanélküliség jelentős csökkentése, a helyi kis- és középvállalkozások megerősítése a kormánypárt gazdaságpolitikájának köszönhető. Decemberben a dohánygyár fermentáló üzemegységét adtuk át. Aztán januárban a 6000 négyzetméteres logisztikai csarnokát a Preckasznak. Majd a húsipar megvásárlása került és rövidesen újraindul az Zemplén hús. Majd egy pici tejüzem nyílt meg magánerős beruházásként, most pedig a Preckaszt alapkövének letétele történt meg a tegnapi napon. 12 000 négyzetméteres megmunkáló csarnok épül, 300 új munkahelyet teremtve ezzel. Sőt, a Pirehab, ami a régi start helyén működik, szintén a meglévő 50 főhöz még 30 fő szeretne fölvenni. A munkanélküliség Sátoraljaújhelyben mára 7,5%-ra csökkent. Azt kérem mindenkitől, fontolják meg, folytatódjon ez a tendencia, vagy sem. Én azt gondolom, hogy az első válasz az igaz, ezért szavazzanak a Fideszre és dr. Hörcsik Riádra, az országgyűlési képviselőnkre.
Jelentős turisztikai beruházások kormányzati támogatásának megszerzésében, a vidék idegenforgalmi vonzerejének megteremtésében Hörcsik Rihárd országgyűlési képviselő munkája elvitathatatlan, mondta a város alpolgármestere. Látható, hogy Sátoraljó és a térség a turizmus területén is jobban teljesít, hiszen számos beruházás indult már el, vagy van indulás előtt, legyen szó mászófa központról, kötélpályáról, amin elcsúszni lehet, vagy kabinos kötélpályáról, korcsolyapálya bővítésről, hogy a turizmusban is érdemes megtalálni a lehetőséget minden egyes település számára, és ebben a segítség nekünk dr. Hörcsik Rihárd országgyűlési képviselő, aki nélkül azt gondolom ezek a fejlesztések nem valósulhattak volna meg, hiszen az a lobby tevékenység, az a segítő szándék, ami a projektek mellett állt, az végig kell ahhoz, hogy ezek sikeresen mehessenek. Arra biztatnék mindenkit, hogy április 6-án támogassa dr. Hörcsik Rihárdot és a Fidesz listáját, hogy Sátoraljóújhely és a térség a turizmus területén továbbra is jobban tudjon teljesíteni. A Fidesz kormányzása alatt sok-sok pozitív dolog történt az országban. Röviden sorolva, a tegnapi nappal újabb, több mint 6%-kal csökkent a gázára, és további rezsicsökkentés is várható. Természetesen akkor, amennyiben a Fidesz maradt kormányon, a pedagógusok bérét emelték, az egészségügyi dolgozók bérét emelték, bevezették a gyedextrát, a családi adókedvezményt. Ha a Fidesz maradt kormányon, ez a tendencia tovább folytatódhat. Új piaci lehetőségek nyílnak meg a sárospateki csarnoképítő acélszerkezet gyártó társaság előtt, miután uniós és hazai forrásból felépült új gyártócsarnokában heteken belül megkezdődik a termelés. A fejlesztés célja az volt, hogy nagy súlyú és méretű acélelemeket tudjanak előállítani, megmunkálni. Ehhez Észak-Magyarországon elsőként egy 40 tonnás darut is vásároltak, amelynek emelő magassága meghaladja 10 métert. Ilyen adottságának köszönheti a Weiber 93 Kft., hogy akár 60 méter hosszúságú acélszerkezet előállítására is képes a jövőben. Tavaly novemberben adták át a sárospataki Weiber 93 építő Kft. Új 3000 négyzetméteres gyártócsarnokát. A technológiai fejlesztéssel együtt mintegy 700 millió forintos beruházáshoz egy telephely fejlesztési pályázat 150 millió forintos támogatást biztosított. A fejlesztésre azért volt szükség, hogy nagyméretű és súlyú egyedi acélszerkezeti elemeket tudjanak előállítani. Az egyedi igényekhez egyedi eszközökre is szükség van. Észak-Magyarország legnagyobb teherbírású daruja napokban érkezett meg Sárospatakra. Ez egy 40 tonnás terhetőségű daru, egy két főtartós darunak nevezzük. Ez azt jelenti, hogy egy ilyen méretű, súlyú elemet meg fogunk tudni ezzel a berendezéssel mozgatni. Bővíti a lehetőségeinket, tehát a nagyobb elemek gyártásához, erőművi, vegyipari, illetve energetikai fejlesztésekhez, beruházásokhoz fogunk tudni szállítani, illetve sportlétesítményeknél nagyobb elemek gyártására lesz alkalmas a cégünk. Az új csarnokot folyamatosan belakja a társaság a nagyméretű acélszerkezetek gyártásához, mozgatásához, további fontos kiegészítő berendezéseket is vásároltak, melyek beüzemelése után 2-3 héten belül teljes üzemmel dolgozhatnak majd az új csarnokban. A konzoldaruk beépítése után 6 darab konzoldaruk, 2,5 tonnás terhelhetőségű, 8 méteres munkakinyúlású konzoldaru is bekerül a csarnokba, és ha ezek a helyekre kerülnek, illetve a kézi szemcsaszóró kabin lesz még áttelepítve ebbe a csarnokba, tehát ez alapvetően egy új lehetőséget biztosít, illetve egy nagyobb összeállító felülettel fog tudni rendelkezni. A csarnoképítéssel, acélszerkezet gyártással foglalkozó társaság több mint 20 éve van jelen a piacon. Eddigi legnagyobb munkájuk előkészítő feladatain már dolgoznak. Az új csarnokban készül majd az új győri aréna acélszerkezete, melyek közül a legnagyobb tartószerkezet 60 méter hosszúságú. Ilyen méretű elemet eddig még nem tudott készíteni a Sárospataki Társaság. A képen most az új 40 tonnás darú teherbírásának próbáját látják. Jól vizsgázott a szerkezet, így hamarosan bekapcsolódhat a termelésbe. Tanulmányi verseny létrehozásával emlékeztek meg a sárospataki Erdélyi János Általános Iskola és Kollégiumban az intézmény korábbi igazgatója halálának 10. évfordulójáról. Pécsváradi Botond 15 évig volt az iskola igazgatója.
Többek között az ő munkássága révén került a mai helyére épületébe az oktatási intézmény, de a két legspeciálisabb csoport az autista és a fejlesztő iskolások oktatásának elindítása is a nevéhez kötődik. Az intézmény mostani vezetése a kiváló szakmai vezető, a jó közösségi ember emléke előtt kíván tisztelegni a tanulmányi verseny megszervezésével. Elmaradtak a tanítási órák a Sárospataki Erdélyi János Általános Iskola és Kollégiumban, miután az oktatási intézmény vezetősége úgy döntött, versenyt szerveznek Pécsváradi Botond korábbi igazgató emlékére. A Sárospatakon és környékén nagy tiszteletben álló pedagógus idén már 10 éve, hogy elhunyt. Hosszú éveken keresztül volt az erdélyi iskola igazgatója. Többek között neki is köszönhető, hogy az intézmény mai helyén kollégiumi szolgáltatással kiegészülve is működhet. Az igazgató munkássága előtt tisztelegve szervezték meg a játékos és ügyességi feladatokból álló versenyt az iskola tanulóinak. Pécsváradi Botond igazgató 15 évig volt ennek az intézménynek az igazgatója, 10 éve már nincs közöttünk. Ez a tantestület, ez minden évben a magunk csendes módján megemlékeztünk róla. Most itt 10 év elteltével egy ellenvélemény nélkül arról döntöttünk, hogy a 10 éves évforduló tiszteletére ezentúl egy tanítás nélküli munkanapot az ő emlékének szentelünk. A tanulmányi verseny megnyitóján több egykori pályatársa, kollégája is jelen volt Pécsváradi Botondnak. A levetített képes összeállítás sokakban hozta vissza szép emlékeket. Én azt gondolom, hogy arról tanúskodik, hogy ezek az emberek tele vannak érzelemmel. És jó volt azt is látni, hogy nem csak a felnőttek, nem csak a kollégák, hanem a gyerekeket is megérintette azt, amit igazgatónő itt elmondott. Nagyon nagy figyelemmel hallgatták végig azt a bejátszást, amin Botond szerepelt. Én azt gondolom, az a hang, amit megszólalt, az a gyerekekben is mély nyomot hagy. Nehéz volt megszólalni, mondta Pécsváradi Botond özvegye, aki szerint az iskola példát mutatva teremtette meg az emlékversenyt. Nagyon-nagyon szép dolog, hogy elkezdték ezt a dolgot, és talán hagyományt is teremtenek vele. Én is nagyon szépen köszönöm a meghívást. Nagyon-nagyon szép voltak Márti szavai, amit mondott, meg a képeket. Jól összeválogatták hozzá. Azt hiszem, most onnan fentről mosolyog. A Pécsváradi Botond tanulmányi versenyen minden korcsoport külön mérette meg magát a saját szintjének megfelelő tanulmányi vagy éppen ügyességi feladattal. A felső tagozatos tanulók pedig már a megyei komplex tanulmányi verseny szellemében oldottak meg feladatokat. Híradónk végén főbb híreink még egyszer, egy-egy mondatban. Tovább bővít a Preckaszt Öntödei Kft. 2 milliárdból gyártócsarnokot, majd dolgozói létszámot is bővítenek. Ledes izzók világítanak Sárospatakon, jobb látási viszonyokat és megtakarítást is eredményez a fejlesztés. Országos idegenforgalmi verseny első helyezettjei lettek a Kossuth Lajos Gimnázium idegenforgalmi szakirányos diákjai. Önök az Zemplén Televízió híradóját látták, híreinket újra megtekinthetik a www.zemplentv.hu weboldalon is. Ha kérdésük, véleményük, témajavaslatuk van, írjanak nekünk a zemplentv@zemplentv.hu e-mail címre, vagy hívjanak minket a 322-744-es telefonszámon. Mára köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!